Jó reggelt, október 31-e van, Halloween napja. Ez egy ősi kelta hagyomány, amelyet a legtöbb angolszász országban október 31-én éjszaka ünnepelnek, és Európában a legtöbb helyen ezt most már átvették. Most családunkkal mi is ennek a hagyománynak teret engedve úgy döntöttük, hogy megünnepeljük a Halloweent, ehhez viszont el kell mennünk most a piacra, hogy beszerezzük a számunkra is megfelelő Halloween tököt. Csodálatos reggelünk van, napsütéses reggelre ébredtünk, körülbelül 5 perc múlva odaérünk a hévállomásra, onnan folytatjuk majd tovább. Itt vagyunk a héven, egy megállót fogunk utazni, a piacig, és aztán megkeressük a számunkra megfelelőket. Szia! Hello, szia! Most már hazafelé tartunk, közel fél óra alatt megjártuk ezt a távolságot, ami egy megálló volt a piacig. Nagyon segítőkész volt a zöldséges, így sikerült megtalálnunk a megfelelő Halloween tököt. Most már a lakásban lassan neki fogok a Halloween tök elkészítésének. Itt vannak előttem a hozzávalók. A tök, amit választottunk, én úgy gondolom, hogy szükségem lesz egy nagy késre, amivel majd a tetejét fogom levágni. Itt van egy kis kés, amivel a szemét, az orrát és a száját fogom kifaragni, illetve egy nagy kanállal fogom a tök belsejét kitisztítani, és ebbe a tálba rakni, hiszen ezt a belsőt remélhetőleg el lehet készíteni majd valami ételnek is. Egyébként úgy fogtunk neki, hogy előzetesen megterveztük az arcát ennek a töknek, amit Betty lányomnak köszönhetően készítettünk el. Én ezt fogom majd a tökre rárajzolni, és ezt fogom utána kivágni. Az első művelet, a tetejét fogom levágni, nem lesz olyan vastag kalapja, nézzük, hogy viszi ez a kés. Hát elég puha, és világos a belseje, ezt félretesszük a kalapot, és akkor utána folytatjuk is tovább. Következzék a belső. Első körben egy késsel fogom megpuhítani, felvágni, és ezzel a részével fogom kiemelni. Érdemes egy kicsit egyébként késsel körbevágni, mert elég kemény a belseje, és utána érdemes majd kanállal ezt elmélyíteni, illetve a további részeket kiszedni. Késsel kiszélesítettem a töknek a tetejét, hogy hozzáférjünk a belsejéhez. Elég sok mag van benne. Én úgy hallottam, hogy ezeket akár meg is lehet szárítani és utána megenni. Nézzük, hogy akkor kanállal hogyan tudom kiszedni belőle. Ez már azért könnyebb, mint azt az első felső réteget levágni késsel. És ezt teljesen ki kell most belőle szedni. Elkészült a tök belseje, teljesen kiürítettem. Körülbelül 2,5-3 perc volt, sokkal könnyebb, mint gondoltam. És elérkezett az a pont, amikor jöhet a rajz, amit előbb megmutattam. Ez a forma lesz a tökre rajzolva. Ehhez fogok egy filctollat, és elkezdem rajzolni. Azt hiszem, hogy ez egy kicsit hosszabb az eredeti rajzom. Majd ez menet közben még változik. Akkor van egy nyújtott orra,
és van egy fogazott szája, és van 2 kapa foga, és jöhet a faragás. Először a szemekkel kezdem. Vigyázni kell a kézre, hogy lehetőleg ne a kés alatt legyen. Úgy, és hamarosan vége az első műveletnek. Érdemesebb minél kisebb pengéjű kést választani, annál könnyebb lesz. És ha minden igaz, akkor hamarosan még kell neki egy kicsit, még összeérnek a sarkok. És az első szem el is készült. A szem kivágását követően elkészült az óra is, ezt most már egyszerűen ki lehet innen venni. És nem maradt más hátra, mint a Halloween töknek a szája, amit időközben újra rajzoltunk, mert elmosódott rajta a filctól. Az óra után végére értünk a szájának is, amit szintén most belülről fogok kinyomni, és az alkotói szabadságnak köszönhetően Betty lányom úgy döntött, hogy szegény Halloween töknek egyrészt lesz egy sebbhelye, és 2 oldalt az arcán elszenvedett vágásokat is. Innentől kezdve ez a Halloween tök már a gangster forma, és nem maradt más hátra, mint hogy elhelyezzük a kalapját, és időközben azt is kitaláltuk, hogy nem csak egy egyszerű kalap lesz rajta, hanem hajat is fogunk rátenni, és azt hiszem, hogy a következő lépésként nem maradt más hátra, mint hogy a gyertyát is belehelyezzük, hogy egészben lássuk, hogyan is készült el a Halloween tök. Ezzel végére értünk a Halloween tök elkészítésének, közben besötétedett, remélem, hogy tetszett az első kis videónk. Szeretném megköszönni Betty lányomnak a munkáját, aki egész nap vette azt, amit én csinálok. Kövessetek bennünket figyelemmel a www.hétköznapimennyország.hu honlapon. Kívánok mindenkinek kellemes estét és jó éjszakát Halloweenhoz!